Évzáró a digitális oktatás idején, de vajon milyen tapasztalatokról számolnak be a tanárok, illetve a szülők, hogyha az elmúlt 2 hónapról kérdezik őket? Köszöntöm a stúdióban Tóthné Niszteruk Hildát, az Újpesti Csokonai Vitéz Mihály Általános Iskola és Gimnázium igazgatóját. Üdvözlöm. Jó napot kívánok! Illetve Fok Izabellát, a szülői munkaközösség elnökét. Üdvözlöm! Üdvözlöm! Igazgatóasszony, kezdjük a legaktuálisabbal. Ön a felvétel napjának délelőttjén a beiratkozást intézte. Igen. A beiratkozással kapcsolatos teendőkkel volt elfoglalva. Ez most hogy zajlik a gyakorlatban pontosan? Pontosítok egy kicsit, az első osztályosok beiratásának az igazgatói értekezlete zajlott a délelőtt folyamán. Tegnap meg volt a 3. kerületben, most pedig a 4. kerületi intézményvezetők online értekezleten a tankerületi igazgató vezetésével egyeztették a tankötelezett korú gyerekeket, hogy ki melyik iskolába iratkozott be. Tehát a szülőknek online volt lehetőségük beiratni a gyermekeiket az iskolába. És ez megtörtént, erre volt 2-3 hetük, és most ezeknek az adatoknak a rendszerezése és rögzítése és véglegesítése történt meg. Az, hogy az iskola vezetők, illetve a tankerület online tart értekezletet, az már abszolút rutinossá vált? Ez is egy olyan dolog, amit ez a helyzet segített elő, illetve kényszerített ki, akárhogy is fogalmazzuk, de egyébként egy nagyon jó módszer. Tehát ugye március 16-án, amikor megtudtuk, hogy át kell térni egy más közegre, és az online világban kell most egy kicsit eligazodnunk, akkor a tankerület is igazodott ehhez, és azóta minden értekezletet online tartott a tankerületi igazgató. És hát ez jó, mert legalább az utazási időt például mi is meg tudjuk spórolni. Egyébként természetesen kellenek a személyes kapcsolatok, de egy ilyen informatív értekezletet teljesen rutinosan meg tudunk már így is valósítani. Mennyivel több a feladatuk, igazgatóasszony? Mennyivel lett több a feladatuk az elmúlt 2 hónapban? Mert hogy így említette, hogy legalább az utazási időt meg tudjuk spórolni. Hát szükség van erre a spórolásra? Nem mértem zsákkal, hogy most miből lett kevesebb és miből lett több. Inkább úgy fogalmaznék, hogy hát kevesebb szerintem biztos, hogy nem lett, de más lett. És a változások azok mindig nagyon sok mindent előrevetítenek, tehát azzal foglalkozni kell, és hogyha van egy nevelőtestület, nem kis létszámú közösségről van szó például nálunk, vagy ugye a diákok is nagyon sokan vannak, tehát hogy egy változáson keresztül vinni egy szervezetet, az nem egy egyszerű dolog. Tehát vezetőként én, nekem az volt a dolgom most, hogy ezt úgy irányítsam, hogy ebből csak pozitívan tudjunk kijönni, vagy legalábbis semmilyen szinten ne sérüljenek, se a gyerekek, se a pedagógusok, se, tehát az intézmény, az iskola, se az oktatás, semmi. Tehát ez volt a fő feladat, úgyhogy inkább nem azt mondanám, hogy sokkal több lett, hanem teljesen más lett. És hogy érzi, sikerült megoldani a feladatot? Most már azért több mint 2 hónapja ugye ez, is nagyon, ez a helyzet által. Igen. Ez is nagyon érdekes kérdés, mert mikor gondoljuk azt erről a néhány hónapról, hogy sikeres. Tehát én azt gondolom, hogy akkor lesz sikeres, hogyha nem betegedtünk meg. Minden kollégám és minden gyerek szeptemberben majd rendesen el tudja kezdeni az új tanévet. Ez az egyik nagyon fontos dolog. A másik az, hogy le tudjuk zárni a tanévet úgy, hogy elégedettek legyenek a gyerekek, a szülők és a pedagógusok is azzal, ahogyan lezárjuk a tanévet. Itt nem csak a gyerekek értékelésére gondolok, hanem minden másra is, ami egy tanévzárással kapcsolatos. Hogyan értékelik a szülők az elmúlt 2 hónapot? Mennyire volt sikeres? Én azt gondolom, hogy a magam részéről, ugye nekem is jár egy 8. gyerekem, aki itt fog tovább tanulni, és nekem nagyon pozitív volt. Mi szeretünk otthon lenni, szeretünk egymással lenni, és olyan pedagógusok tanítják a gyerekeinket, akiket ők viszont szeretnek. Természetesen megkérdeztem a szülőket, mert van egy iskolai szülői munkaközösségi oldal, hogy értékelik ezt az elmúlt időszakot. És nem kaptam olyan választ, hogy talán olyan válaszom volt, hogy 98%-ig vagyok elégedett a pedagógusok munkájában, de az is csak azért van, mert 4 gyerekkel vagyok otthon, egy óvodással, egy elsőssel, egy harmadikossal, negyedikessel, és 2 otthonról dolgozó szülővel,
És még a rajzleckét is időnként be kell mutatni, ami például egy rajztanártól elvárható, mert a saját szakmáját szereti, nem szeretne, hogy lemaradjon. Talán még az is a kicsi fejében van a pedagógusnak, hogy miért ne legyen egy jó fél órája a gyereknek, hogy rajzol, de a sok felületre való feltöltés, ilyen pici gyerekeknél, dolgozó szülőknél, egyébként megoldani azt, hogy kikapcsolódjanak, valóban nagyon nehéz. De én azt gondolom, hogy minden új helyzet, ahogy igazgatóasszony is mondja, elég nehéz lehet. Az első palacsintánk se szokott tökéletesen sikerülni, és aztán utána meg sikerül. Nem voltak negatív visszajelzéseink. A felső tagozatosoknál szerintem megoldott az, hogy önálló a munkavégzésre hajlandóak. Eddig is voltak beadandóik, nagyon sok PDF-et csináltak eddig is otthon a gyerekek. Természetesen akinek anyagi nehézsége van, és nem úgy tud géphez kerülni, nem olyan a wifi ellátottsága, de ezeket gördülékenyen megoldottuk. Volt ilyen, akinél az iskolának kellett besegíteni, hogy legyen természetesen azonnal, hát előfordult, a kollégák között is volt olyan, akinek az alapítványi laptopokból kellett még biztosítani, sőt az alapítványunk vásárolt még laptopokat, hogy ki tudjuk segíteni ezeket a kollégákat. Főleg ugye kollégák között is vannak olyanok, akik gyerekekkel vannak otthon, tehát egy nem biztosan jól működő eszköz, vagy kevés eszköz esetén nagyon nehéz lett volna az ő munkájuk is. Tehát az első hétnek, tehát milyen március 16-ai hétnek az egyik feladata volt, hogy felmérjük, hogy a pedagógusok, illetve a gyerekeknek, tehát megvannak-e megfelelő eszközeik ahhoz, hogy átálljunk erre a tantermen kívüli oktatásra. Hát szerencsére az iskolánkban van körülbelül 2 osztálynyi tablet, azokat tudtuk a gyerekeknek felajánlani, rögtön megírtuk a szülőknek, és hát voltak, akik éltek vele, de azért ez ilyen 10 alatti létszám. Úgyhogy azt gondolom, hogy nem volt ez akadály igazából se a gyerekek, se a pedagógusok részéről, hogy eszközhiány miatt ne tudtak volna bekapcsolódni a munkába. Hogy sikerült együttműködni a szülőknek, illetve a pedagógusoknak? Mit gondolnak, hogy ez a 2 hónap ez javította viszonyukon? Eddig is jó volt a viszonyunk, én azt gondolom. Tehát az előbb nem fejeztem be, kaptam alsósoktól is, akik azok a szülők például azt mondták, hogy díjat érdemelnének, és fel kellene terjeszteni ezeket a pedagógusokat, mert humort vittek a mindennapokba, segítőkészek voltak, a gyerekek élvezték, úgy várták, mintha egy mese elé ülnének a picik. Sokan azt mesélik, hogy nagyon különböző volt az, ahogy a tanárok elindították ezt a 2 Igen. hónapot. Persze. Tehát, hogy volt, aki online órákat tartott, Igen. volt, aki elsősorban a feladatokat adta ki. Nyilván ez sok szempontból tantárgy függő is, illetve annak is kell lennie, de fölmerült bennem, hogy volt valamiféle egységes követelmény, elvárás, ajánlás Igen. a tanárokkal szemben, hogy oldják meg ezt a 2 hónapot, vagy mindenkinek rá volt bízva a saját tudására, ötleteire, ötletességére, kreativitására. Nagyon sok megállapodás született. Vonatkoztak ezek a megállapodások arra, hogy milyen felületeket használunk. A Kréta mellett egyébként a Microsoft 365 Teams felületét javasoltuk a kollégáknak, hogy azt használják. Természetesen azért voltak más felületek is, tehát az e-mail kapcsolatnak meg kellett maradnia, főleg az alsósoknál, jól működő egyéb rendszereket is engedélyeztünk, tehát én nem tiltottam meg, hogy mást is használjanak, de a Kréta és a Teams volt az, ami elvárás volt az intézményvezetés részéről. De meg kellett állapodnunk abban is, hogy hány online órát tartsanak a tanárok. Tehát az első héten... Tehát, hogy ez önöknél teljesen egységesen zajlott? Igen, tehát kötöttünk megállapodásokat, tehát hát nem köteleztem senkit online órák tartására, nem is kötelezhető szerintem, tehát itt vannak mindenféle adatvédelmi szempontok is, és biztonsági szempontok, amit figyelembe kell ilyenkor venni. Tehát nem volt kötelező senkinek, viszont maximáltuk. Tehát olyan szinten, hogy mondjuk a heti, már nem tudok visszaemlékezni pontosan rá, tehát a magas óraszámú tantárgyaknál heti 1 online óra volt, aztán így csökkent le, tehát az egy heti 1 órás tantárgyaknál az volt a megállapodás, hogy 3 hetente 1 online órát tarthat a pedagógus az online óra rend szerint. Ez, erre azért volt szükség, mert hát azért azt senki nem
úgy képzelte, és hát nyilvánvalóan nem is lehet megvalósítani, hogy az online oktatás az most úgy történjen, hogy a gyerek napi 7 órában ott ül a számítógépe előtt, és akkor online órákat tartunk neki, és az összeset megtartjuk. Tehát ezt minimalizálni kellett. Tehát a felső határt kellett megszabni, mert voltak olyan kollégáim, akik annyira belelkesültek, hogy azt mondták, hogy ők az összes órájukat meg szeretnék tartani, most nyilván ezt lehetetlen lett volna. Tehát nagyon sok megállapodás született, mit mondjak még, tehát az értékeléssel kapcsolatban, a hiányzásokkal kapcsolatban, a feladatok átcsoportosításával kapcsolatban, a tananyag átcsoportosításával kapcsolatban, tehát hogy ne akarjunk most mindent megtanítani. Tehát ez a 2 hónap, ez biztos, hogy nem arról kell, hogy szóljon, hogy új tananyagokat, és az összeset, ami még a tanmenetünkben hátra volt a tanévből, azt most online meg kell tanítani a gyerekeknek, hanem inkább tegyünk át a következő tanévre belőle, és ismételjünk, és egyéb más kompetenciáit fejlesszük a gyerekeknek ebben az időszakban. Tudom mondani mondjuk százalékos arányt? Hogy mennyi az, ami mondjuk elmaradt? Hát föl fogjuk ezt mérni, tehát a tanév zárásába például ez is beletartozik, hogy a következő tanévben minden pedagógusnak tudnia kell, hogy mik azok a tananyag részek, amelyek elmaradtak most, és nem tudta megtanítani valamit, vagy egyszerűen elengedte. Nem sikertelen volt, hanem úgy túllépett rajta. Tehát én szerintem ez fontos dolog, hogy volt, hogy ilyeneket el tudjunk engedni. Én magam, de a magam részéről, most így ilyen felmérés nincsen. 50? Hát én egy tananyag részt elengedtem. Én középiskolában tanítom 10. évfolyamon a matematikát, és én úgy gondoltam, hogy van az utolsó tananyag rész, amiben nem fogok bele, hanem inkább ismételek, és olyan elmélyítem azokat az ismereteket, amiket már tudnak a gyerekek. És de majd... ez azt jelenti, hogy szeptemberben pótolni kell? Persze. Így van. Tehát majd a tanmeneteket, amikor szeptemberben elkészítjük, akkor ezeket beépítjük. Na de hogyha olyan tananyagokat gyakoroltattunk be, amit megismételtünk át, meg mélyítettünk el, amit már tulajdonképpen megtanultak, azért abból lehet építkezni és profitálni, tehát azt meg majd nem kell annyit gyakorolni. Tehát ez szerintem egy rugalmasságot feltétel ez a pedagógusok részéről, és én erre buzdítottam a kollégáimat. Tehát, hogy ne akarjuk most a lehetetlent is megvalósítani, hanem rugalmasan kezeljük a tananyagot, a gyerekek, meg ezt az egész helyzetet, és nem érheti a gyerekeket hátrány. Tehát például az értékelésben, ami majd most fog következni. És ugyanezt csapódott le a szülőknél is, tehát, hogy abszolút rugalmasak voltak a tanárok, a gyerekeket nem éri hátrány, és elengedték azt, amit el kell engedni. Azért mondom, erről én a saját tapasztalatomról tudok legfőképpen nálunk. Persze, de a szülők is visszajelzik. Igen, de nem kaptam negatív visszajelzést, tehát én azt gondolom, hogy ez tökéletesen elégedettek voltak. Plusz minek utána nem vagyunk szakértői a témának, ezért nem is látunk bele, hogy mi az, amit meg kellene tanítani a gyerekeknek. Az én saját gyerekemen azt látom, hogy rengeteg könyvet tudott pluszban elolvasni. Nagyon jó beszélni. Ők például kifejezetten az irodalomtanárral beszélgetős csoportot csináltak, mert szeretnek vele beszélgetni bármiről. És ez nagyon jó, mert feldobja őket. Tehát én nem gondolom, és én azt gondolom, hogy ez a március közepe, illetve körülbelül, hát a felénél jártunk, ugye, de mennyivel rosszabb lett volna, ha ez januárba következik be. Tehát az utolsó hónap az a lezárások szokott lenni, kicsit elengedjük magunkat, ott már dök összejövetelek szoktak lenni. Tehát, hogy nem hiszem, hogy olyan rettenetesen sokról maradtak le a gyerekeink. Nem, hát azért érzelmileg biztos, hogy sokat számít, hogy lemaradtak a ballagásról. Igen. Hogy lemaradtak a banketről. Vagy nem tudom, hogy ők milyen visszajelzéseket adnak ezzel kapcsolatban. Én azt bízom abban, hogy erre sor tudunk majd keríteni augusztus végén, de hát nem lehet tudni, tehát hogy hogy alakul ez a járványügyi helyzet majd. Most jelen pillanatban valóban nem lehet ugye 200 főnél nagyobb rendezvényeket tartani, tehát például egy ballagást nem lehet megszervezni, mert a szülők nem jöhetnek be az iskolába. Tehát egy üres iskolában egymástól 3 méterre ballagni a gyerekeknek nem biztos, hogy annyira nagyon... Igen. Tervek vannak. Igen. Tehát lehet online búcsúztatókat tartani és egyebek. Kicsit én megpróbálom ezt pozitívan
felfogni és ezt sugározni a gyerekek és a pedagógusok felé is, hogy majd 20 év múlva ők fogják emlegetni ezek a gyerekek, akik az idén 8-osok vagy 12-esek, hogy mi voltunk az az évfolyam, aki a koronavírus idején ballagott. És hogy akkor ez hogy oldódott meg. És majd ezt mesélik a gyerekeiknek. És most sztorizgatnak erről. Tehát és hát nyilván azért el fogunk tőlük búcsúzni. Meg fogjuk találni a módját ennek, hiszen vannak olyan hagyományok minden iskolában, amit nem lehet elhagyni. Tehát a különböző díjak, mindegy, hogy 12-es vagy 8-osról beszélünk, tehát a különböző díjak átadása, meg az a néhány szó, amit ugye el lehet online is mondani, és el is mondtam a 12-eseknek az érettségi vizsga előtt, de hát azért az élő szó az egészen más. Meg amikor ott van a család, meg amikor mindenki örvendezik, és az osztálytársak is ott vannak és örülnek, hogyha valaki sikereket ért el, vagy valamilyen díjat kapott. Tehát azt mondom, hogy ezt azért végképp nem töröltük el még. Remélem, hogy lesz rá sor, hogy ez megvalósuljon. Úgy legyen. Tóthné Nyiszteruk Hilda, az Újpesti Csokonai Vitéz Mihály Általános Iskola és Gimnázium igazgatója és Fokk Izabella a szülei munkaközösségének. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak. Mi is köszönjük. Köszönjük szépen, és az elején el szerettem volna mondani, hogy tényleg mennyire köszönöm, hogy eljöttünk, és még a gyerekek hangjáról nem volt szó. Mindegyek, ezt majd legközelebb. Végig róluk volt szó egyébként. Igen. De jó. Kíváncsi lennék arra is, hogy ők mit mondanak, de majd talán egy következő adásban gyerekkormányzatokat például meg lehetne keresni. Jó. Köszönöm szépen még egyszer az információt. Köszönjük szépen.